Köszöntöm Önöket a szerkesztő Lendvai Szabolcs nevében is, a mikrofonnál Domanics András. Világszerte változik, szűkül a fiatalok szókincse. Mind kevesebben fogalmaznak szépen, választékosan. Most valamit azonnal mondani, jelezni, megbökni, ismerjük ezt a kifejezést. Ezek alkalmasak egyébként a kapcsolat jelzésére, de a kapcsolat tartalmi feltöltésére kevésbé. Nem önmagában a klímaváltozás, hanem annak sebessége az, ami próbára teszi az élőlényeket, köztük az emberiséget is, állítja a klímaszakértő. Földtörténeti léptékkel nézve az elmúlt évmilliókban is voltak ilyen jellegű változások, de ennek időbeli dinamikája, az időbeli gyorsasága az messze nem volt összehasonlítható azzal, amit mi most jelenleg például a légköri szén-dioxid szint változásával, vagy bizonyos légköri aeroszol részecskéknek a légköri koncentrációval kapcsolatosan megfigyelhetünk. Az Inforádió által megkérdezett nyelvész szerint bár nincs reprezentatív felmérés erről, de a pedagógusi tapasztalatok megerősítik, hogy szűkül a fiatalok szókincse. Balázs Géza elmondta, nem arról van szó, hogy ne tudna fogalmazni az ifjúság, hanem hogy ezt tartalmilag kevésbé választékosan teszi. Gál Ildikó interjúja. Kvantitatív felmérést azzal kapcsolatban, hogy bizonyos korosztálynak, bizonyos helyen a szókincse szűkebb lenne, szürkébb lenne, mint mondjuk 10 éve vagy 50 éve, én ilyen felmérést nem ismerek. És az egyéni tapasztalásai milyenek ezzel kapcsolatban? Azok vannak, és azt hiszem, hogy egy antropológus nyelvész megfigyelései azért eléggé figyelemre méltóak. Induljunk ki abból, hogy viszonylag régóta szoktak részben sopánkodni, részben pedig észrevételeket tenni azzal kapcsolatban, hogy szűkül a szókincs. Most én hivatkoznék egy konferenciára, ahol szintén nem felmérés alapján, de szerintem elég jó észrevételek alapján fogalmazták meg azt a 70-es években korunk kommunikációs zavarai című konferencián, hogy szürkül a szókészlet, különösen a fiataloknál, kevesebb jelzőt használnak, ezt megfigyelték. És szerintem ezt az álláspontot akkor is, meg most is a pedagógusok megerősítik, hogyha van egy fogalmazás, akkor nehezebben fogalmaznak, hogyha le kell írni valamit választékosan, akkor a klisék jönnek elő, és mondjuk a jelzők azok visszaszorulnak. Pedagógusok panaszkodnak arra, hogy a toldi esetében, hogy egy kicsit aktuálisak is legyünk Arany János 200. születésnapján, a toldi esetében egyre több szót, kifejezést kell megmagyarázni. Tehát vannak ilyen észrevételek. Ezeknek az oka egyébként nyilván sokrétű. Ha itt a pedagógusi tapasztalások szerint is valamelyest kisebb a fiatal generáció szókincse, ez azt jelenti, hogy az önkifejezésük is szegényesebb ezeknek a fiataloknak? Óvakodnék nagyon sommás kijelentést tenni, de azt hiszem ebben van igazság. Arról van szó, hogy nagyon sokféle információs csatorna létezik, ezeket a fiatalok nagyon jól tudják használni, és ezeknek nagy része a jelzésszerű kommunikációra épül. Tehát most valamit azonnal mondani, jelezni, megbökni, ismerjük ezt a kifejezést. Ezek alkalmasak egyébként a kapcsolat jelzésére, de a kapcsolat tartalmi feltöltésére kevésbé. Amikor arról van szó, hogy én egy érzést, egy érzelmet szeretnék megfogalmazni, egy tájat szeretnék leírni, annak a részleteivel együtt ott vagyunk bajba. Tehát nem úgy, hogy ne tudnánk magyarul, nem azzal van baj, hogy ne tudnánk a másikat megszólítani, hanem inkább azzal, ismétlem ugye, hogy ezt tartalmilag választékosan írjuk le. Beszéljünk az okokról, mi lehet mindezen folyamatok hátterében, mennyire játszik szerepet a technika fejlődése, a számítógépek, okostelefonok elterjedése? Nyilván vannak objektív és szubjektív okok. Az objektív okok miatt azért azt is el kell mondani, hogy a nyelv folyamatosan változik, archaizálódnak azok a kifejezések, amelyeket nem használunk, például a tájnyelvbe szorulnak vissza, és a tájnyelvi kifejezések is kiszorulnak. Ha a 19. századi íróink bővebben használták ezt a gazdag, széles magyar nyelvkincset, azt ma már nem használjuk, és jönnek az új kifejezések, tehát ez egy objektív körülmény. Objektív körülmény természetesen a technológia, vagyis az, hogy egyre több a gyorsan változó technológiai eszköz, és ezek a gyors kommunikációra ösztönöznek bennünket. És vannak szubjektív okok, a szubjektív okok pedig mindezek hatására gondolom az, hogy kapkodunk, egyfajta gyors kultúrában élünk, gyorsan akarunk válaszolni a jelzésekre, jelzésszerűvé válik a kommunikációnk,
nem gondoljuk végig, mert nincs idő, mert kapkodunk a mondani valónkat, nem írunk naplót, nem olvasunk eleget, és itt most rögtön cáfolnám azokat, akik azt mondják, hogy de hát ugyanannyit olvasnak a gyerekek interneten, az lehet, de hát az nem ugyanaz az olvasás. Szóval amikor az ember elmerül egy jókaiban, azért az nem egészen azonos azzal, hogy a Facebookot lapozgatja és a kép aláírásokat nézegeti. Tehát ezt a kettőt azért nem mosnám egybe. Gondoljunk arra, hogy egy vers megértése, ami mégiscsak azért a legmagasabb szintű kommunikáció, az időt igényel, és mindenki most tegye a szívére a kezét. Legutoljára mikor merült el egy versben, nem átfutotta, hanem megpróbálta azt úgy nagyon mélyen átérezni. Hát ez szorul ki az életünkből, és ennek a következménye szerintem az elszürkülő szókincs. Minden esetre a felgyorsuló világnak azért van valamilyen pozitív hozadéka a magyar nyelvre? Nagyon nehéz a kérdésre válaszolni, mert ha az ember negatívumokat mond, akkor azt mondják, hogy kultúrpesszimista, ha pozitívumokat mond, akkor azt mondják rá, hogy megfontolatlan. Tehát igen nehéz erre bármit mondani. A magyar nyelvre, hogy milyen hatása van ennek az új világnak. Az én véleményem szerint gyorsulnak a nyelvi változások, a felgyorsult kommunikáció gyorsítja a nyelvi változásokat, és ennek van egy objektív határa a felgyorsulásnak. A nyelv mindig változott, a nyelvben a változás természetes, de ha ez nagyon felgyorsul, az kommunikációs akadályokhoz vezet. Én azt mondanám, hogy ez nem pozitív hozadék. Stigma. A holnap világa. Tudomány első kézből. Magazinunkban most a világ néhány fontos és érdekes tudományos híre következik. Körülbelül 10 éve fedezték fel, hogy a bélben is vannak ízérzékelő receptorok, ráadásul, mint kiderült, az ilyen receptorokkal rendelkező sejtek termelik a szervezetünkben lévő szerotonin jelentős hányadát. Ezeket az úgynevezett enterokromafin sejteket kezdte el vizsgálni a Kaliforniai Egyetemen kutatócsoportjával David Julius, hogy megtudják, miért termelnek a bélsejtjei olyan ingerületátvivő anyagot, amely az idegsejteket aktiválva az agyra hat. Felfedezték, hogy az enterokromafin sejtek olyan receptorokkal is rendelkeznek, amik érzékelik a stressz hormonokat, baktériumok anyagcsere termékeit és a gyomrot irritáló vegyületeket. Az ilyen anyagok jelenléte szerotonin kipumpálására készteti e sejteket, a szerotonin koncentráció növekedésére reagálva pedig az agy olyan mechanizmusokat indít el a bélben, amelyek segítenek megszabadulni a káros anyagoktól. Az eredmény kezdetben lehet erőteljesebb bélmozgás, de akár hasmenés vagy hányás is követheti. A stresszre vagy egyes anyagokra adott heves bélreakció mögött gyakran az irritábilis bél-szindróma áll, amelynek pontos okairól jelenleg nem sokat tudunk. E betegség molekuláris hátterének feltárásában is segíthet az enterokromafin sejtek kutatása. Megtalálta a Galileo navigációs műholdak atomóráinak hibáját az Európai űrügynökség. A szervezet munkatársai azt állapították meg, hogy a rubidiumos órákban volt egy hibás alkatrész, amely rövid zárlatot okozott. Az is kiderült, hogy összesen 3 rubidiumos és 6 hidrogénes óra állt le. Egy olyan műholdat is találtak, amelyiken 2 időmérő is hibás volt. Az amerikai navigációs rendszer alternatívájaként fejlesztett Galileo minden műholdján 4 atomóra van, 2 rubidiummal, 2 hidrogénnel. Ahhoz, hogy a navigáció jól működjön, műholdanként 1 időmérő is elég, a többi 3 tartalék. A Tesla építi meg a világ legnagyobb lítium-ion akkumulátorra alapozott energiatároló rendszerét. A projekt lehetővé teszi, hogy megszüntessék a főleg a nap- és szélenergiát hasznosító rendszer hiányosságait Dél-Ausztráliában, ahol tavaly az erős szél és az özönvízszerű esők miatt hosszabb időre megszűnt az áramszolgáltatás. A lítium-ion akkumulátorra alapozott rendszer 100 megawatt energiát lesz képes tárolni, ami elegendő 30 000 háztartás ellátására. A Tesla azt vállalta, hogy 100 nap alatt felépíti az energiatároló rendszert, ha pedig nem tudja tartani ezt a határidőt, ingyenesen adja át a létesítményt. Az ügylet értéke nem ismert. Önfenntartó űrállomás működéséhez szükséges technológiák tesztelését kezdték meg Kínában. A Pekingi Egyetem 4 hallgatója 2 lezárt bunkerben próbálja megtapasztalni, hogy milyen lehet űrkabinban élni egy másik bolygón, újrahasznosítva mindent a növényi hulladékoktól kezdve a vizeletig. A fiatalok a tervek szerint 200 napot töltenek a Lunar Palace One nevű létesítményben kialakított űrkabin szimulátorokban. A projekttel olyan önfenntartó ökoszisztémát akarnak megalkotni, amely lehetővé
lehetővé tenni, hogy az űrhajósok hosszú ideig a Holdon maradhassanak. Tanulmányozzák azt is, hogy milyen hatással van az emberekre a hosszú bezártság és a napfény hiánya. Kína 2018-ban akar automata szondát küldeni a Hold túlsó oldalára, 2036-ra pedig asztronautákat küldene az égitestre. Most hírek következnek, hamarosan visszajövünk. Folytatódik a Sigma, a holnap világa. Egy napon belül rekordmeleg és jégesővel tomboló vihar. Az MTA földtudományi osztályának elnöke szerint a klímaváltozással egyre gyakrabban kell ilyen szélsőségekkel számolnunk. A klímadinamikai modellek szerint Európában a klímaváltozás elsősorban a légköri víz körforgalmát befolyásolja, magyarán gyakrabban lesz majd asszály, majd máskor ugyanott özönvízszerű eső. Bozó Lászlóval, az MTA földtudományi osztályának elnökével beszélgettem. Maga a klíma soha nem volt állandó, hanem folyamatosan változott. Megfigyelhetők ezekben a változásokban bizonyos tendenciaszerű kilengések, változások is, amit ugye úgy kell elképzelnünk, hogy egy-egy ilyen időjárási meteorológiai eseményt nem kell és nem is szabad feltétlenül azonosítanunk, vagy beleillesztenünk ebbe a rendszerbe, de ezeknek az összességét, hosszabb időtávon történő megjelenését, különösen pedig, ami így a mi méréseink és tapasztalataink szerint is megmutatkozik, hogy ezeknek az időjárási extrémumoknak, szélsőséges időjárásnak az intenzitása és a gyakorisága megváltozott az utóbbi évtizedekben. Tehát mindenképpen egy hosszabb időtávon történő megfigyelés az, ami mondjuk számunkra ezeket a jelenségeket a klímaváltozáshoz kapcsolja. Ugye a másik dolog, ami fontos, hogy ugye a korábbi, most földtörténeti értelemben vett múltban a éghajlatváltozást azt a természetes folyamatok befolyásolták. Nyilván ezeknek a természetes folyamatoknak a hatásai ugye most is megvannak, de ezek mellett az emberi tevékenység az egy olyan többlet külső kényszert jelent az éghajlat változására, a légkör összetételére, a földhasználatra és sok más egyéb természetes tényezőre, ami rövid idő alatt nagyon intenzíven, nagyon dinamikusan beavatkozhatott ezekbe a folyamatokba. Egy időben azt mondtuk, hogy az ózonlyuk miatt van a klímaváltozás, mindent az ózonlyukra fogtunk rá, aztán azt mondták, hogy az ózonlyuk az most már nincs is, javul a helyzet. Valóban ez a felelős ezért a klímaváltozásért? Az ózonlyuk, illetve mondjuk pontosabban fogalmazva ennek a magas légkörű ózonrétegnek a vékonyodása, az elfogyása, mert hiszen azért itt nem egy konkrét teljes ózonhiányról, tehát nem egy lukszerű jelenségről, hanem inkább csak egy ózon koncentráció csökkenésről van szó, ami ugye időről időre és évszakról évszakra is jelentkezik. Ennek így önmagában kevés köze van magához az éghajlatváltozáshoz. Az ózon egyébként, mint ugye ez a 3 atomos oxigén molekula, valóban egy üvegházhatású gáz, tehát van olyan tulajdonsága, hogy a napból származó rövid hullámú sugárzást átengedi, a föld felszínről származó sugárzást viszont visszatartja, de itt ez a jelenség, ez azt hiszem, hogy alapvetően más környezeti problémákhoz, környezeti változásokhoz kapcsolható, és úgy gondolom, hogy nem ez a legfontosabb ebben a kérdésben, de kétségtelen, hogy maga az ózonlyuk, az ózonhiány, tehát a magas légkörű ózon rétegnek a vékonyodása, az egy olyan szintén globális környezeti probléma, ami még hosszú évtizedekig velünk marad, annak ellenére, hogy egyébként a nemzetközi kibocsátás csökkentési egyezmények, nevezetesen azoknak a gázoknak a kibocsátás csökkenése, amelyek előidézték ennek az ózonrétegnek a fogyását. Ezek egyébként meglehetősen sikeresek voltak, tehát sikerült kiváltani olyan helyettesítő vegyületekkel ezeket a korábban alkalmazott freonokat és más egyéb szerves vegyületeket, amelyek már nem károsítják a magas légkörű ózonréteget. Tehát ebben a tekintetben ez egy nagyon pozitív folyamat, csak sajnos hosszadalmas, hiszen ezek a korábban kibocsátott ózonkárosító anyagok még hosszú ideig ott tartózkodhatnak a magas légkörben. Egyéb környezeti változásokat említett. Mely környezeti változások a legmeghatározóbbak, hogyha a klímaváltozásról beszélünk? Ugye a klímaváltozással kapcsolatosan legtöbbször és a közbeszédben talán a leggyakrabban az úgynevezett üvegházhatású gázoknak a jelenléte probléma kerül előtérbe, ezek között is ugye első helyen szokták a szén-dioxidot említeni. Ez valószínűleg nem véletlen, hiszen az üvegházhatású gázok közül, már persze, hogyha a légköri vízgőzt nem tekintjük, mert ez a legnagyobb mennyiségben a légkörben lévő üvegházhatású gáz, a szén-dioxid az, amelyik ugye nagy mennyiségben van a légkörben, és jelentős antropogén, tehát emberi forrásokkal is rendelkezik. Ugye ráadásul a fosszilis tüzelőanyagoknak a felhasználása az ipari forradalom óta, de hát különösen az elmúlt évtizedekben jelentős emelkedés mutatott, és ez meglátszik természetesen a légköri szén-dioxid koncentrációnak az emelkedésén is. De ezek mellett vannak olyan szintén üvegházhatású gázok, mint például mondjuk a dinitrogénoxid vagy a metán, amelyek bár jóval kisebb mennyiségben, de mégis meghatározó módon szerepet játszanak ebben a légköri üvegházhatásban. Ezek mellett az üvegházhatású gázok mellett azonban nem
szabad elfeledkeznünk arról, hogy maga a légkör az egy már magát a kémiai, fizikai viselkedését tekintve is egy rendkívül bonyolult rendszer, és nem csak ilyen úgynevezett gázokat, hanem szilárd, illetve cseppfolyós részecskéket is, aeroszol részecskéket is tartalmaz. Ezeknek a légköri mennyiségére, légköri koncentrációjára is jelentős hatással volt és van egyébként az emberi tevékenység, amellett persze, hogy ezek természetes úton is kerülhetnek, illetve keletkezhetnek a légkörben, és ezeknek a légköri aeroszol részecskéknek is van meghatározott sugárzási tulajdonsága, nevezetesen az, hogy mondjuk a napsugárzást milyen mértékben szórja vissza a világűr felé. Más egyéb kémiai és fizikai paraméterek is meghatározzák azt, hogy milyen szerepet játszanak például a felhőképződésben, a csapadékképződésben. Tehát nagyjából ez az a két mondjuk légköri összetevő csoport, amit a klímaváltozás szempontjából figyelembe szoktunk kísérni, és hát amit említettem is, mindkettőnek az esetében nagyon jelentős szerepe van az emberi tevékenységnek, az energiatermelésnek, az ipari folyamatoknak, különböző szolgáltatásoknak, a mezőgazdaságnak, a földhasználatnak, tehát egy sor olyan emberi tevékenységnek, amelyek ugye alapvetően befolyásolják a légkörnek az összetételét. Léteznek tudományos kísérletek, például biológusok megnézik, hogy egy növényfaj hogy viseli azt, hogyha magasabb lesz a hőmérséklet és kevesebb lesz a csapadék, de összességében hogyan alkalmazkodik, vagy egyáltalán alkalmazkodik a Föld élővilága a klímaváltozáshoz? Maga az élővilág, és hát ehhez kapcsolódóan mondhatjuk, hogy egyébként maga a légkör is, hiszen ugye egyrészt a légkörben is található számos élő szervezet, de hát maga a légkör is egyébként bizonyos értelemben ugye része a bioszférának. Természetesen vannak alkalmazkodási folyamatok. Azt hiszem, hogy ugye bár én nem vagyok biológus, de talán itt a legnehezebb kérdés az az, hogy maguk ezek az élő szervezetek milyen mértékben, mennyire dinamikusan tudnak vagy tudnának alkalmazkodni azokhoz a viszonylag gyors változásokhoz, amelyek az utóbbi évtizedekben, vagy mondjuk az elmúlt évszázadban a légkör vagy a klíma tekintetében bekövetkeztek. Ugyanis ugye földtörténeti léptékkel nézve az elmúlt évmilliókban is voltak ilyen jellegű változások, de ennek időbeli dinamikája, az időbeli gyorsasága az messze nem volt összehasonlítható azzal, amit mi most jelenleg például a légköri szén-dioxid szint változásával, vagy bizonyos légköri aeroszol részecskéknek a légköri koncentrációval kapcsolatosan megfigyelhetünk. Tehát ez az alkalmazkodási folyamat nyilvánvalóan létezik. A kérdés az, hogy ez megfelelően gyors-e azokhoz a változásokhoz, amelyek a légkörben, illetve egyáltalán ebben a biogeokémiai körforgalomban lezajlanak. A beszélgetést azzal kezdtük, hogy ugye most nagyon meleg van, meg jött jégeső is, sok a szélsőségen is említette. Mire számíthatunk a jövőben? Hát nem könnyű erre a kérdésre válaszolni. Természetesen léteznek ugye a jelenlegi tudományos ismereteink alapján olyan úgynevezett klíma vagy klímadinamikai modellek, amelyek az elkövetkező évtizedekre, mondjuk az elkövetkező évszázadra próbálják meg előrejelezni, kiszámítani azokat a várható változásokat, amelyek a légkörben vagy egyáltalán ebben az egész földi rendszerben bekövetkezhetnek. Úgy tűnik, hogy egyrészt ezeknek a változásoknak az iránya, tehát például a globális átlaghőmérsékletnek az emelkedése meg fog maradni még az elkövetkező évtizedekben is, de én úgy gondolom, hogy ami például a mi hétköznapi életünket sokkal jobban befolyásolja, az nem is csak ennek az egy változónak a viselkedése, nevezetesen globális átlaghőmérsékletnek a viselkedése, hanem azoknak az időjárási légköri szélsőségeknek az alakulása, tehát ezeknek a gyakorisága, ezeknek az intenzitása, illetve ezeknek a változása, amivel kapcsolatosan arra számítunk, illetve ezek a klímamodellek azt mutatják, hogy ezeknek az intenzitása, illetve gyakorisága növekedni fog, és hát ebbe beletartoznak a szélsőséges csapadékjelenségek is. Egy-egy esetet azt mindig látunk és tapasztalunk, de hát ilyen szélsőségek a hőmérsékletben, az aszályosságban, és hát közvetetten, ami ugye például a légköri, vagy egyáltalán a földi vízkörforgalommal kapcsolatos, tehát a belvizek, az árvizek gyakoriságának és az intenzitásának a változása is tulajdonképpen beleilleszthető ebbe a sorba. Azt általánosakban azt hiszem elmondhatjuk, hogy itt Európában ezek a változások döntően a légköri vízkörforgalomnak a változásához fognak elsősorban kapcsolódni, tehát vagy a nagy mennyiségű, hirtelen, rövid idő alatt lehulló csapadékok, vagy pedig ennek épp a fordítottja, tehát esetleg a hosszabb periódusokon át fennálló csapadék hiány, szárazodás, aszályosság fog problémát okozni. Ugye a mezőgazdaságban, és hát közvetetten ugye akkor ez az élelmiszertermelésben, tehát ugye ezek a szélsőséges és nagy intenzitású jelenségek, mint például egy vihar, felhőszakadás, jégeső, ezek természetesen közvetlenül is veszélyeztetik az élet és vagyonbiztonságot. Műsorunkat teljes egészében meghallgathatják az inforádió.hu és az mta.hu oldalon. A szerkesztő Lendvai Szabolcs nevében is búcsúzik a műsorvezető, Domanics András. Gondolkodjunk együtt, egy hét múlva ugyanitt, ugyanekkor.